Varró Dániel, miért üres a postaláda mostanában? Nem tudom, hogy mostanában miért üres a postaláda. Megy az ember oskolába, belekukkant, belenéz, se képeslap, se levél. Postás bácsi, mondja drága, hol csatangol mostanában? Új ficsúrok, asszonykák, nekem kérem, azt mondták, mostanában más a módi, nem divat már lótni futni. Én hallgattam az intelmekre, felköltöztem az internetre. Untam is már lótni futni, meg hát aztán tetszik tudni, délutánra általában átkozottul fájt a lábam. Mert azelőtt minden háznál személyesen kintermettem, mostanában moccannom se kell, hogy itt lakok az internetben. Azóta a levelek nem hevernek kupacban, levél helyett üzenet, bélyeg helyett kukac van. Lábam nem fáj, még a fáj is, létezésem virtuális. A nevem is más lett, rám a régi név már nem illet, nem hívnak már Gálnak, Pálnak, hanem hívnak Emilnek. Emil bácsi, tiszteletem, jötte ma is 10 levelem? Jött, varró úr, izengettek, nem is 10, 12. Írt a babaarcú démon, egy szívnek mi olvadékon sokat jelente pár szó. Írt a bús, büdös pizsamázó, írt a bús, piros vödör, kit szomjú fájdalom gyötör. Írt a híres pacacár, írt a nagy zsiráfmadár, írt a kékszemű daliás luggróf, mind a kétféle mazsolás kvoglóf. Írt Szösznéne, igen, ez ő, írt a devizalevelező, írt a Csálé és az egyenes, egyik e-mail, másik SMS, elefánt úr, és a többi állat. Egyet én írtam magának, mert a múltkor a címzés kérem rossz volt 10-ből 8 levélen. Elgépelte. Tiszta rosszak. Azt a 8-at visszahoztam.